Száraz kenyeret nagyon-nagyon nem javasolt adni a tengeri malacoknak. Elsősorban a fogkoptatás céljából szokás ezt adni, amivel az a probléma, hogy az esetek bő többségében a tengeri malac fogászati problémája hátul az őrlőfogaknál keletkezik, és nem a metszőfogaknál. És mire a kenyér eljutna oda az őrlőfogakhoz, addigra már felpuhult ahhoz, hogy itt már nem fejti ki ezt a koptató hatását. A másik probléma vele az, hogy megint csak nagyon tömény szénhidrát, nagyon-nagyon hízlásra hajlamosítja őket. Ami talán a legveszélyesebb a kenyérnél az az, hogy a legtöbb kenyér élesztő használatával készül el. És az élesztő gombák, hogyha bejutnak a tengeremasznak az emésztőrendszerébe, nagyon komoly problémákat tudnak itt okozni, ezek az élesztő gombák elszaporodnak, és súlyos betegségekre hajlamosítják a tengeri malacokat. A kérdés a száraz kenyeretetés. Rögtön ezt is két pontba kell megbeszélnünk. Egyrészt az egészséges száraz kenyér, a másik pedig a penészes száraz kenyér, mert sajnos nagyon könnyen megpenészedik. Tehát az egészséges száraz kenyér azért volt a tiltó listánkon rajta, mert az gyakorlatilag buzakeményítő. Most a buzakeményítő az rendkívül gyorsan emésztődik ebben a formában a malacból, és gázok keletkeznek. Na most a tengeri malacnak a belében mindig van élesztő. Ez az élesztő gomba egy ilyen mint egy kettős vízcsepp, úgy néz ki a mikroszkóp alatt. Ez nem baj, hogyha valamennyi van, abban az egészséges mikrobiomba, a bélben. De hogyha ezt megtápláljuk, mert ő fog jól elszaporodni ezen a kenyér. A kenyeret ő úgy tekinti, mint egy vitaminos tápot, azon elkezd szaporodni, és rengeteg gáz termel, és ez fölfújja a kis malacot. Majd ezek az élesztők előre mennek a gyomrába is, és ott is károsítják. És így még elhulláshoz is vezetett, fölfúvódáshoz, gyomor- és bélbántalmakhoz. És ez még csak akkor volt, hogyha egészséges a kenyér. Most akkor kanyarodjunk oda, hogy mi van akkor, ha még meg is penészedik. Most az anyagforgalmi bajoknál ott föl volt sorolva az, hogy különleges érzékenység a toxinok, különös tekintettel a penésztoxinok iránt. Miért? Azért, mert a penész gombából keletkezett toxin, mindenki látott ilyet, ott felejtjük a jégszekrénybe, és ami zöld színű lesz, vagy fekete, ezek mind nagyon mérgező penészek. Na most a száraz kenyér is nagyon könnyen penészedik. Na most ezt megeszi a malacka a toxinokkal együtt. A toxinok egy része felszívódik, egy része benne marad a béltartalomba. És ezt ő a vakbéltartalom fölvételével újra és újra és újra fölveszi. Tehát ez annyira érzékeny, hogy ha ilyen régi toxikológiai számokba beszélve, a halálos adag az 1/3, mint a többi állatnak. Tehát ilyet csináltak régen az urodalmakban, hogy a nagy tejű teheneknél, meg az érzékeny lovaknál, hogy az istálló sarkába tartottak tengeri malacot és nyulat. És amikor megbontottak egy új szénakazlat, akkor egy hétig őket etették, és ha ők nem mutattak semmi hasmenést vagy károsodást, csak akkor adták a méregdrága lovaknak és teheneknek. Tehát őket duplán kell, tehát azt a penészt, amit még egy ember elvisel, ő belehal. Ő belehal, mert nem tud tőle megszabadulni. Nem tud tőle megszabadulni. Tehát ilyen értelemben a száraz kenyér kétszeresen is káros. Tehát a keményítő túlterhelés miatt és az élesztőgomba fölserkentése miatt, másodszor pedig a penész veszély miatt.